Sziasztok sportársak! Üdvözöllek titeket a mai videóban, ahogy azt már megszokhattátok, innen a gyönyör forrásából, vagyis a konyhából jelentkezem, és a mai nap folyamán 5 fatális kezdőhibát fogok veletek megosztani, amit bizony én is elkövettem kezdőként. Én azt vallom, hogy okos ember más hibájából tanul, úgyhogy tegyetek így, tanuljatok az én kezdő hibáimból, ne kövessétek el az alábbi 5 hibát. Az első a konkrét cél hiánya. Nagyon sokszor kezdenek úgy bele a sportba, a testépítésbe, hogy nincsen konkrét céljuk. Az nem konkrét cél, hogy izmosabb szeretnék lenni. Az nem konkrét cél, hogy fogyni szeretnék. Az egy konkrét cél, hogy mondjuk most vagyok 80 kg, ugyanezzel a szárazsággal, vagy esetleg egy 10%-os testzsírral szeretnék 82 kg vagy 83 kg lenni. Az egy konkrét cél, hogy mondjuk most vagyok 80 kg és szeretnék 75 kg-ra lefogyni. Az is konkrét cél, hogy mondjuk fekvenyomásban képes akarok lenni 80 kg-val 25 ismétlést végrehajtani. Azt is nagyon fontosnak tartom, hogy legyen mindig egy időkeret. Legyen egy adott cél, és legyen egy időkeret, amin belül ezt végre kell hajtani. Tehát most, hogyha azt mondom, hogy oké, le akarok adni 5 kilót, lehet, hogy azt az 5 kilót le tudom adni egy hónap alatt, lehet, hogy azt az 5 kilót le tudom adni 10 év alatt. Nagyon fontos, hogy a konkrét célhoz tartozzon egy reális időkeret. A második hiba, amit elkövettem kezdőként, a kalóriák figyelmen kívül hagyása. Kezdőként azt hallottam, hogy csirkét, brokkolit, zabot, esetleg tojást kell lenni, és felülértékeltem ezeket az ételeket, és alulértékeltem más egyéb ételeket, mint mondjuk csokit, vagy egy light jégkrémet, vagy valamit. Igazából nincsen olyan, hogy rossz étel, meg jó étel, rossz diéta van, és jó diéta van. Az, hogyha van egy megadott célunk, makronutriens célunk, hogy mennyi fehérjét, szénhidrátot, zsírt, valamint rostot viszünk be, akkor gyakorlatilag mindegy, hogy mit eszünk, hogyha tartjuk a napi kalóriakeretünket. Hogyha pontosan ugyanannyi kalóriát eszünk, ami a célunkat szolgálja, és ez megfelelően fel van bontva a fehérjére, szénhidrátra és zsírra, akkor ugyanúgy haladunk a célunk felé. A kalóriák számolásához még azt is hozzá szeretném fűzni, hogy nagyon sokszor kapok üzeneteket, e-maileket tőletek szákásítással vagy tömegeléssel kapcsolatban, és nagyon sokszor kérdezitek, hogy nem hízok, tömegelni szeretnék, mit lehet tenni, vagy szákásítani akarok, nem fogyok, mit lehet tenni. És akkor visszakérdezek, hogy jó, konkrétan mit esztek, vagy mennyi a kalóriabeviteletek, milyen arányban van felosztva, akkor körülbelüli válaszokat kapok, hogy hát, hogy körülbelül 2000-2500 kalória, vagy körülbelül 2800-3000 kalória. Muszáj számolni, hogyha szákásítani akartok, ha tömegelni akartok, muszáj számolnotok a kalóriákat, mert minden ember különböző, mindenkinek az életvitele különböző, mindenkinek az anyagcseréje különböző, és lehet, hogy mondjuk én 3000 kalóriával tömegelek, valaki más meg 4000-rel szákásít. Mindig meg kell határozni a célt, hogyha mondjuk szákásítani szeretnék, de nem szákásodom, nem csökken a testsúlyom, ez azt jelenti, hogy csökkentenem kell a kalóriabevitelt, vagy aktívabbnak kell lennem, tehát több kalóriát kell elégetnem. Hogyha tömegelek, és nem nő a tömegem, az azt jelenti, hogy nem eszem eleget, tehát többet kell ennem ahhoz, hogy növekedjen a testsúlyom. A harmadik fatális hiba, amit elkövettem kezdőként, és szerintem sokatok esik ebbe a kategóriába, őrlődés a fizikum és a teljesítmény között. Annól szerettem volna egy versenyfizikumot elérni, és ezt fenntartani minden nap. Tehát szárazságot, az erezettséget, a szákásságot, mindent. De ez nem lehetséges. A testépítők is, akik versenyre készülnek, amikor színpadra állnak, akkor időzítik a formájukat. Tehát gyakorlatilag penge formában maximum órákig vannak. Lehet brutálisan kinézni egész éven át, ez nem is kérdés, de a színpadi fizikum és a hétköznapi, izmos, esztétikus és fenntartható fizikum között óriási a különbség. És azt egyszerűen el kell fogadni, hogy minél alacsonyabb a testzsírunk, annál gyengébbek leszünk. Tehát, hogyha az a célunk, hogy erősödjünk, és az a célunk, hogy izmot felpakoljunk, akkor bizony tömegelni kell, akkor bizony egy bizonyos ideig el kell viselni azt, hogy mondjuk magasabb a testzsír százalékunk, tehát mondjuk 10%-ról felugrik mondjuk 14%-ra. Mellesleg megjegyezném, hogy 14%-os testzsír még mindig jó, és még mindig lehet kockás hasatok amellett. Tehát döntsétek el, hogy mit szeretnétek. Hogyha egy szákásabb, esztétikusabb fizikumot szeretnétek, akkor bizony valamennyit be kell áldozni az erőből. Hogyha izmot szeretnétek építeni, hogyha erősebbek szeretnétek lenni, akkor viszont a szákásságot kell feláldozni,
Lehet ugyanúgy esztétikusan kinézni, nem kell feltétlenül elhízni tömegelés alatt, én se szoktam elhízni, mert ugyanúgy ki van számolva az étrendem, és követem. Egyszerűen ez van, valamit valamiért. Én nagyon sokat örlöttem a kettő között, elkezdtem szálkásítani, aztán úgy voltam vele, hogy nem jó, tök gyenge vagyok, meg össze is vagyok esve, aztán elkezdtem tömegelni, nem jó, mert akkor így meg nem vagyok elég száraz, és a végén a két cél között örlődtem úgy, hogy egyiket se értem el igazán. Nem voltam elég szálkás, és nem is voltam elég erős. A negyedik hiba, amit én elkövettem kezdőként, és ajánlom, hogy ne kövessétek el, az ego edzés. Az, amikor bemegyünk, dobáljuk, lóbáljuk a súlyt, az a lényeg, hogy minél több súly legyen a rúdon, és igazából szerintem mindenki ismer olyan embert, aki bicepszezik, de úgy, hogy gyakorlatilag a könyökében a szög az állandó, és gyakorlatilag első deltából emeli a rudat, hiperhajlítással, és ki tudja mi egyébbel kombinálva. Vagy a másik példa a fekvenyomás, lehetőleg minél nagyobb súllyal, félismétléseket végezve, lehetőleg segítővel, tehát amíg én mondjuk fekve nyomok, addig a segítőm az tud döntött törzsű evezést végezni, ugyanazzal a rúddal, ugyanabban az időben. Tehát ha mondjuk fekve nyomok 100 kg-mal félismétléseket végezve, akkor elméletileg elmondhatom magamról azt, hogy 100 kg-mal nyomtam fekve. Nem nyomtam 100 kg-mal fekve, 100 kg-ot mozgattam meg, de a félismétlés az nem ismétlés. Sokkal jobb, hogyha csökkentitek a súlyt, teljes mozgástartományban dolgozzatok, és próbáljátok szabályosan edzeni. Az ego edzés egyrészt sérülésveszélyes, mert nem tudjátok szabályosan végrehajtani a technikát, a mozdulatot, a gyakorlatot, és előbb-utóbb sérüléshez fog vezetni, és gyakorlatilag a kezdőkön kívül senki más nem tudunk megtéveszteni, mert aki ért a sporthoz, aki tudja, hogy kell végezni a gyakorlatot, az úgyis látni fogja, hogy egyszerűen hülyeség, amit csinálunk. És itt az ötödik hiba, amit kezdőként követtem el, és ajánlom, hogy ti ne tegyétek, túl sok edzés. Ez alatt azt értem, hogy akár mindennapos edzés pihenők nélkül, vagy hogyha mondjuk mellett edzünk, akkor 5-6 gyakorlatot csinálunk csak merre, vagy 4-5 gyakorlatot csak bicepsre, egyszerűen túl sok. Néha a kevesebb az több, ez azt jelenti, hogy csináljatok mondjuk merre 3 gyakorlatot, 12-15 szériában, de az legyen intenzív, az legyen kihívást jelentő, és vágjatok oda. Amikor átálltam arra, hogy nagyobb izomcsoportokra mondjuk hátra merre 12-15 szériát végzek, ezt felosztom általában 3, maximum 4 gyakorlatra, de megmarad ugyanúgy a 12, maximum 15 sorozat, akkor át kellett variálnom az egész edzéspolitikámat. Egyszerűen azt éreztem, hogy kevesebb a sorozat, kevesebb a munka, így hát minden egyes sorozatot, minden egyes ismétlést úgy kell elvégeznem, hogy eredményt érjek el az edzés végére. Tehát minőségibb ismétléseket kell elvégeznem, nagyobb súllyal kell dolgoznom, tehát hogy az edzésmunka, a volumen az meglegyen ahhoz, hogy fejlődhessek, és egyszerűen ez teljesen megváltoztatta az edzésemet. Sokkal jobb lett a regenerálódásom, a regenerálódási időm, mert nem végeztem 20 ismétléseket, nem végeztem 80 sorozatot egy izomcsoportra, és egyszerűen teljesen új dimenziók nyíltak meg az edzés terén számomra. Tehát nem kell 6 gyakorlat egy izomcsoportra, nem kell 30 ismétlés egy izomra, mellesleg, hogyha valamiből 30-at meg tudtok csinálni, akkor jó eséllyel meg tudtok csinálni 35-öt vagy 40-et is, és ez már a kardió kategóriájába esik. Tehát ezek voltak az én kezdő hibáim, remélhetőleg ti nem fogjátok elkövetni őket, hogyha megtettétek, akkor írjátok meg kommentben, hogy melyik hibát követtétek el, illetve, hogyha volt olyan hiba, amit nem említettem meg a videómba, és elkövettétek, vagy gyakran látjátok elkövetni az edzőteremben, akkor azt is írjátok meg kommentben. Köszönöm a figyelmet, hogyha tetszett a videó, akkor ne felejtsetek el pörkölni egy lájkot, és ne felejtsétek el megosztani a videót azokkal, akiknek jól jöhet. Találkozunk legközelebb. Sziasztok!